Elébe balra állt vajos. Amúgy B-üre. Jó, csak én itt vagyok kes. De rossz kill volt, ne! Ezt fogják mutatni. Mama. Hogy elvitte Recói? Elment. Igen, mert bele akartam a billentyűzetembe, öcskös. Egy pool ablak, egy meg nem Ez hol tudom. törte be? Kicsin ablak. Kicsin ablak. És mit hinged az emberünk? Nálad hinged? Igen, kicsi. Ó, az injured, nem? Várj. Nem. Ja nem. What? Mondj, ráadásul mi a fasz? Meg egy zabál. Már nem élek, most már zabál. Nice. Jó, az meghalt. Van capcan triple. Ja. Tudtam. Akkor nem meg kell. Solisban van. Side. Án. Ja, nem volt. Igen. Asztal mögött természetesen Google. Nem a kaja volt. De neki nincs. Hova mi? Megmondom, lentről akartak lent jót nézni. De nem jött össze. Megcsögelt hagyott. Egyelőtt volt. Mindjárt harcol ő. Úr, itt nézd már ki ablakon. Ott, aha. Mama! Mama! Nóri! Nóri! Jó, Valaki itt kettő. van fenn Giliárnál. WC-n van most. Bement WC-be van majd. De valószínűleg lerotál. Nem. Görgetek. Hallottam, hogy van ott valaki, basz meg. Jót, ha. Telibe balra Józsi, nem? Ott is egy... Sorry. Bocs. Szóval egymást daráltuk meg a padon Igen. keresztül. Ja, én nem lőttelek. Nagyobb fart a Nice. gondolat. Nem tudom, hogy van-e időd. Ki vagyok Már izé. 25 szek. Kicsba vannak valószínűleg. Van egy fixem. Jó! Az kis. Nyilván. Bali. Jó, nyomjad. 1v1, 10 szek. Ott volt bent a rotta körül. Hacsó, Nice! Vamos, nachos! Hát de a többi nem annyira jó. Hát ja. Ilyen megmozdulásra. Majd oszával megyek, figyeld. Vagy nem, majd Ricsi. Majd én Nézd meg, megpróbálom. fogalma nincsenek a jó. Amúgy Geci, ezt még mindig kiégek, hogy az én drónomat a CC-be, ezt alig veszik. Azt soha nem veszik észre. Azt nagyon kevés ember veszi észre. Golyó. Az hol volt? Nem tudom ki. Egy blue fix. Az olyan jó. Van egy izé, nem tudod kirobban? Mira ablak? Mire ablak mögött van a fej? Mire halt? Szolja, hogy akarsz mentem. Jó lesz, Ki ez? jó lesz, kiszedi a mira ablak. Mi? Nem szedte ki? Lenteljünk egyet ide? Gyere csak. Blue-ba injure. Odállj. Jó. Nem kell. Vali azt hiszi, hogy ezt bekeszölözi, akkor megállít. Megy az R6, így nyomom való életbe is. Így nyomom neki. És ugyanezt csinálnám, amikor kikap. Itt van egy VIP folyam. VIP ajtó. Nice. Visszatértem, sorry. Össze-vissza. Bazd meg! Ash följött lépcsőm. Library stairs-em. Új, geci.
Ja, ja Nej. amúgy volt végig Cam Library Stars-ra. Kint van az utolsó. Nagyon jó. Mizu. És hát mi Thatcher. jót? Thatcher, can you? Mehetünk, várja fel. Pillanat, one moment! Hey, yo, Thatcher, can you? Thatcher! Be fogom lőni. Hol volt ez Benő? Itt jobbra. Lehet megventetted a seggemet? Csömbert szoktam. Jó, Alibi itt van izénél, oszlopnál. Jaj, de a prizmát lőttem el. Várjál. Nice. Alibi is volt. Nice. Ez szép flash volt, szoptassa meg ez a párkot. De... Ember! Halt. Pam van van my fire release-on volt utoljára. Upstairs, Come on. upstairs on the window. Ja, de... Geci! A Jaj, van. Itt a kav, itt a kav, itt a kav, itt a kav kettes. Nice. Akartak. Hát. Ja, itt a miút még incső. Pedig nem lesz gáz, de... Vigyön izén. Van fent, mi az mainstairs alján? Mi volt az elképzelésed? NS. Egy izé. Oszlop mögött Windstar-ba, egy meg Blue. Csába. Blue lépcsőt tartja az, ami. Blue lépcsőt tartja. A barrier mögött. Ott swingel. Körülfedről. Nagyon jó vagy, lepussolhatsz. Hol volt? Nem tudom. Ojjaj. Van bent szájton. Le kell plantálni, vagy valami? Be kell plantálni. Nem, nyomtam a gombot. Archive. Jogi, ha bepusolnak, akkor kapják a ZF-nak. S. Archive. Library felől még jönnek. Ó, bazd meg, ki a geci volt ez? Abban van a másik szájton, nem egy. Faszom. Meetingbe. Google a termite faszom, de vannak ott még. Ott van még egy. Nem nagyon kéne beugrani. Hú, pedig ez nem. Én kiléptem, ott volt az egyik közvetlen a pincs. Azt a kurva de rossz volt. Ezt figyeljétek. Mi van? Ez nem a te fegyvered, Pali. Falon keresztül bal. De okos. Jaj. Tacsankát kitöröltem a gameből. Ben vagyok. Jaj, látom. Ilyen lobby, mint hallanék valakit. Nagy drónozott. Jéger halt. Izé kapott. Legion. Jogi. De full A damage. mozi. Ó, A picsába. Sorry. Lesjön, itt van, lesjön, itt van. Mehet a plant, lesjön, itt van. Szalad. Kaptad. nice. Csak picsa előlek. Halt. Good shot. Safe. Ez sem tudja. Valaki döglött. Ez hol E- van? Es látom itt Veszmény tetején. Az kell The bement drone in? kicsömbe. There's a drone here. Bemen. Ó, drón nem tudom ellőni. Úgyis be fogsz ülni a sziklára. Engem néznek. At least one outside. Tudtam, hogy be fog állni a szikla mögé. Igen. Pont This láttam one's on itt a these stairs izét. over here. Blue, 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 blue. De
amúgy, nice amúgy. Megkitettem úgy is sem. Nice. Vamai. CC-ből valószínűleg. Ja, Ö, construction. Bejött construction. Rotál vissza. Vamáj. Másik itt. Jó, ott folyosón. De bement bedroom felé, hogy láttam. Igen. Itt van mainen. Nincsen. Nice. Kalibi dirt. Nem, Már valószínűleg feljött. igen. Itt van alibi, megy rád, Dodi. Rajtam! Nice. Azt a kurva élet. Pont láttam Igen. tromból jön rám. Le lettem mótolva. Nem, izé volt. Itt van vörös teteje. Aroni 2 volt. Ja, ott rotálnál. Aha, Néz. Ja, rotál. Construction felé. Egyes Jobb ping oldal. környéke az Aroni. Ö, Most már 5-ös. Nem tudom pingelni. Kökörökkel tudnám. Kilőtte a drónom. Követve. Nice. Ja, Fenrir van itt Eastern Stars-nél. No! Jó Nem trade! baj, eltrade. Eddig el se ért Ah. oda a tűz, és itt elterjedt bazd meg a tűz. Hát egy haver, mióta játszol ezzel játék? Ugrat nomad. Aha, Itt van. Fekszik. Hatchnél fekszik. Jó, átmegy rota. Egyes ping. Átjött. Folyamat próbálom pingelni. Megy. Szép. Az utolsó is arra van. Nem. Nem. Construction. Nem, itt van. Construction ajtó. Google. Újra tölt Google. Gyönyörű. Help him! Csak ezt el akartam kerülni. Bemegy Masterbe, izé Twitch bement Master. Nice. Nice man. Nem láttam amúgy. Kapott hátulról. Oké, nomad bizba azt kilőttem. Fogott egy drón. Vagy döglött. Valaki még. Talán Monty. rába. Nem tudom, hogy Egy- kapja el Monty. Kapja meg, kiabál. Valaki üvölt. Igen. Itt van még egy. Hol lövöldözöm még? Gránát? Hagyjad Monty magadat lé. IQ is ott lesz valószínűleg, balkon innen. Nagyon kapta, main door. És... Azt hogy csinálta? Megint van glass. Itt megint ugyanazt megjátszom. Apádat. Ilyen assist. Geci. Ó, bazd Itt meg. van! Na adja!
Komolyan bazd meg, képesek vagytok mind a hárman meghalni, geci. De Pali ott se voltam. Én nem is hallottam a Capcan Trap-et. Hát Bence vele ment, én meg 15 kilométerre voltam tőle. Benne egy kicsi fedezés kéne bedrónozok. Brother, guarding the diffuser. Go, go, go. Injured, injured, injured. Nice. Push, push. He's on the diffuser. No time, no time on the diffuser, guys. Ó, Bazeg nincs nagyon defi. What is this grim droning? One is- bocsánat. Show me. Bazd. Nice, let's go, bro. Oh, Exo lement. Exo suit. Fart jobbra. Még jobbra. Nice. Exo halt? Igen, Igen. mint hárman. Nem, egy fixen ott van. Aki csempult mögött. Messze vagyok a kamerához. Meg van hackelve ez a szar. Ami itt van, errefelé Melusi Trap, azt meg tudod hackelni egyes ping felé? Hogy ne menjünk bele. Merre? Mert kilőttek. Errefelé. Sorry. De egy kicsit be van rúg. Vagy dok. Wow, this guy is above. One guy above, go plant, go plant. One guy above, one guy above, go plant, go plant. Side clear, side clear. Bazd meg, Go in. fejbe dobtam. Drop hatch on spot, on spot, on spot. Fart, fart, fart. Spot. Nice, bro. Meg vagy bolondul. Good calls, good calls. Nice, good bait. Nice shot, man. Thanks, GG. Nem Ö, tudom. Csak a Discord volt megnyitva? Igen. Ó, mennyi pénz, gyermekfejűek. Akár. Ne csináljad. Simán bolyódról lóg. Ugye. Mivel játszottunk? Roblox Gym Simulatoroznak, én meg Rainbow Six-ezek. A geci jó! Megyek. Ki lesz baszva a diszkóból. Én ezzel régen játszottam, de több is volt, úgyhogy nem... Jaj, nem ezzel játszottam. Simon, te játszol? Vegít a hajamban. Milyen hajad? Kopaszod. Vegita. Mind nekem. Ez olyan nőies név egyébként. Pedig mekkora nagy fasz. Nem menő fasz. Ja. Benő. Ja, szerintem is. Egyébként így. Ja. Tökéletes. Ott akkor. Nice. Egy darab fejet láttam összesen. Eljuljó. Opa! Nem tudsz bemenni, valahol itt lehet egy műgyömér. És még. Na vágj, még most. Nem kell Ah. kár. Valószínűleg le lesz ugarra. Basz meg ott a rotába. Shield mellett, pixelbe. Igen? Flash hard. Plantál Jós? Ö, Nem fog. Azt hittem már. Fekete lépcsővel mizó. Kettőt töltöm meg. Rúghat.
the stairs. Ez cool vibes-ot jelent vajon? 15 szekund. Igen. Srácom. Back behind you, the stairs.
Meghalok, meghaltam. Baszom 5 HP-val belemenni búba. De amúgy Vaultból szaladt ki az egyik. Lentelek itt voltra. Kilőhetted volna golyót. Vaulton. Nice, nice, nice. Redden. A golyó bent van a Vaultban. Ja, Kaveira itt van. Baszom izébe, Stature-ibe és Interrose-ot. Geci. Honnan hallom. Jó. Hú, geci. Gondolom nem nulla van az összes fegyveremben. Nulla goló. Igen. Elshalt. Nagyon jó vagy. Nagyon jó. Balkoni, ez a vízajtó. Hol van a Deimos? Hol a Nem, Diamond garázs. segít? Hát és sárga. Sárga. Jön fel. Már eljövök rá. Jano. Jön rám a izé. Itt van, hal, izé, Deimos hal. Bleach jött rám. Gyere hátra, gyere hátra. Oké. Viccelsz. Bazd meg, itt van még egy Ayana. Meghalt. Nincsen. Szerintem. Meg egy Van. Bravo. Ha újra mehetünk volna. Az igen. Hol vagy? Lent. Be fognak rám jönni, 98%. Leingerölt az IQ. Ajtóból, gondolom látta, hogy használom a fegyó izémet, képességem. De az így komoly, bazd meg 2 lövésből le lettem ingerölve, úgyhogy nem is láttam az ajtót. Nincsen, azt se értem, amit izé beleokádik a mikrofon. Beugrott már gondolom oda hozadni. 98. Bemegy side. Nice. Akkor meghal egy izé, closet. One is now, maybe. On the... Itt van még hátul. Igen, egy izé, egy injure. Ben closetba szerintem. Bro, say anything, bro. Nice. Próbozom. Nem tudom, mit csinál. Holba?
Legközelebb ne hagyd csak úgy ott az Jones jön, mert azért egy feature ezt sok. Itt áll még mindig Bence 2-es, nem pontos. Nagyon jó. Nice. Nagyon jó. Másfél percetek van amúgy, Nyugi. Ja, time. Yeah, Drum I'm actually vagy far below you, he's probably coming upstairs. Yeah, coming upstairs, I think. szépen elé a Valkyrie közt. Was storms behind first bunk. Diffuser. Kapta. Valking kids were. Breach. Nem hallom, hogy hol van. Hú, de jó. Nice. Nézek kamokat gyorsan. Oksa. Masternél. Backhalt. Vörös tiszta. Ablak. Ott vannak, jaj, mind a kettő kint van master ablakban. Alapkamot nem lőtték ki. A két oldalán vannak az ablaknak. Jó, másik közé, még most középen. Most látom másik oldalra. Picsába. Jó, WC Jó, ablaknál megettem újra egy tölt. kapot. Most már nem látom. Jó, megy vissza. Baszki, véletlen pingeltem. Gyönyörű. Valami csodálom, durványos. Ja. Izélek. Striker. Már itt van. GG. Lehet lesz még majd. Egybe ment. Pilár mögött. Másik is. Ott áll 5-ösen Google. Megmozdult, már nem látom. Hú, de jó vagy! Bazzeg itt a Warden. Meghalt. Jaj. Main. Low stairs main. Vigil. Mész, ezt látom itt a drón. Ott a falnál, de nem tudja, hogy ott vagy. Amarra megy kifele. Nem, ott visszajött. Átváltott FMG-re. Pianóban van? Nem, ott Where's piros ping? piano. Most már piano, Piano. bent a sarokba. Hát jó vagy. Ó, kicsit confusing volt ez az infohalmaz, de... Igen, gondoltam. Nincs idő. Mire kell. Jó, Deimos halt. elfogadható. No, elmisszelem fél HP-s. Nice. Szép. Hívok még egy. Beküldöm a drónt. C4-et akar dobni. Igen. Ajtóba clash. Nagyon jó vagy, bazd meg. És ott van mögötte is, mind a kettő ott van. Mind a kettő Games. másik ajtó, games ajtó. Szaladjatok be, vagy nem tudom. Ja, pult Az mögé, az. meg. Nyom a pult Menj mögé, erre mentek. plant, menj erre Nyom a plant. pult mögé. Segítsetek, srácok. Jó, Vigyázz, az meg- Bence mögé. Fedezzetek. jó, fel vagyok fel. Bocs. Szép. Ott van! Egy izé, nem a Vault. vault. Hunting vault, ja. Jó, time. Bal oldalt most Luci. Flash. Ja, Egy Ninja. injured. Nagyon Ja, jó vagy. Big dick. Nagyon Gyönyörű. jó vagytok, öcsi.
Nice. 35 szek. Plante. Jó. Bejönnek balról. A ginger, nagyon jó. Jó time, srácok, ne píkeljetek. Egy jó folyosó. Ja, a folyosó kint van ott a rotánál, vagy a headhornnál. Vagy dupla ajtó talán. Igen, ben van. Már. Gyönyörű, Geci, nagyon jó vagytok. Az árnyékát lőtted szét először. Amúgy igen, de... Igen. Fogjuk De be, aztán azt mondom, elvégeztem. Nyugi.